Azt akarjuk, hogy hagyják békén a gyerekeinket, mert ami sok. Az államfő még tavaly áprilisban kegyelmet adott a Bicskei Gyermekotthon egykori igazgató helyettesének, aki fedezni próbálta a pedofil igazgatót. A Fidesz rengeteg csatornán óriási dózisban juttatja el az üzeneteit az emberekhez. Milliónyi bevándorló. I'm a street fighter. I'm not coming from the elite. Meg kell védeni a családjainkat. A kegyelmi ügy ismét megmutatta, hogy a Fidesz akkor kerül igazán nehéz helyzetbe, amikor ellentmondásba kerülnek ezekkel az üzenetekkel. A szülők joggal várják a mindenkori kormányzattól, hogy segítsen nekik megvédeni a gyerekeiket. Megerősítettük a gyermekek védelmét. Nekem is van 2 gyerekem. 3 gyermekes apaként. Nekem is van 5 gyermekem és 6 unokám. A gyermekek védelme érdekében elmentünk a falig. Azt üzenjük a pedofiloknak, hogy zéró tolerancia. Az igazgató helyettest végül kényszerítés és vesztegetés miatt jogerősen elítélte a bíróság. Novák Katalin köztársasági elnök ezt az ítéletet törölte el. Elnöki kegyelmi döntések indokolása az nem nyilvános. Nincs, nem volt és nem is lesz kegyelem a pedofiloknak. Az államfő így kommentálta az elmúlt napokban az ellenzéki médiában megjelent álhíreket. Tiszteletben tartjuk a köztársasági elnökasszonynak a döntését. A jogszabályokkal ellentétes lenne, hogyha erről elkezdene beszélni Novák Katalin. Ez egy jogi mérlegelési kérdés. Méltánytalan egyébként támadni ebben a kérdésben, mert hát nem tudja magát megvédeni ilyen szempontból. Hagyják békén a gyerekeinket. Még ezt mondom, 2 kisgyerek apja vagyok. A gender propaganda a gyermekeinkre veselkedő legnagyobb veszély. Kaleta Gáborról nemzetközi nyomozás derítette ki, hogy a számítógépén 19 000 gyermekpornográf képet tárolt. Erről a magyar hatóságok hallgattak, ahogy arról is, hogy hivatali felmentését még 2019-ben a külügyminiszter maga kezdeményezte. Kaleta Gábor 2017-ben lett perui nagykövet, 2019-ben hozták haza titkosszolgálati akcióval. Semmi titkolnivaló nincs az ügyben. A Kaleta Gábor ügyéről szóló parlamenti beszámolót 10 évre titkosították. Miért kellett ezt az ügyet 10 évre titkosítani? Most mihány évre lett titkosítva, minek után már az egész közönség tud róla, szerintem az lényegtelen. Nyilvánvalóan minden fontos ügyről elvárható a külügyminisztérium részéről a tájékoztatás, és ők ezt hangsúlyozták is, hogy készen állnak a jövőben arra, hogy éberebbek legyenek. Senki sem ígérheti, mi sem, hogy munkával bárki eljuthat a luxus baloldal gondtalan és fényűző életének szintjére. Hatalmas szántóföldek ölelésében távol mindentől, így fest a levegőből Orbán Viktor édesapjának 60 pusztai birtoka. Mi épül az édesapja 60 pusztai birtoka? Utóbbi nem tartozik rám, de azért választodok rám, mert annyit tudok mondani, hogy Majorság épül. Majorságról beszélünk, ahol a gazdasági épületek vannak nagy többségben. Honnan tudjuk, hogy ezek gazdasági épületek? Nekem a miniszterelnök úr mondta. Miközben megszorító intézkedést követ, Gyurcsány Ferenc több millió forintért magánrepülőgépet vesz igénybe külföldi utazása során. Óránként legalább 1,5, de akár 3 millió forintot is kell fizetni azért, ha valaki ezzel az újonnan 17 milliárdot érő géppel akar utazni. Július 25-én Budapesten a Liszt Ferenc repülőtéren fotózták le a miniszterelnököt, amikor kiszállt a luxus repülőből. 30 év óta mindig is így mentem, jövő héten is így fogok menni, és az utáni hetekben is így fogok menni. Tényleg ez olyan fontos dolog, hogy ki hol nyaralt. Az embert meghívják, hát ön is, meg én is, meg szerintem bárki szívesen elmenne. Sokkal inkább a kampányeszközt és egy új kampány próbálkozást, egy lejáratási kísérletet kell látnunk, mint elvesztünk a részleteibe ennek az ügynek. Én felszállok egy gépre, ami egyébként is menne, akkor az 0 forint. Magyarország a történelme során mindig akkor volt sikeres, amikor az ország vezetői plebejus politikát folytattak. A magyar küldöttség 3 honvédségi különrepülővel utazott Egyiptomba, hogy találkozzanak a helyi elnökkel. Orbán Viktor Kairóból nem jött haza, hanem kiszállt Toszkánában, a Pisai repülőtéren. Hogyha Orbán Viktor magánprogramon volt Olaszországban, ahogy a sajtófőnöke mondta, akkor miért honvédségi gép vitte oda? Hát, miután hivatalos látogatásom volt Egyiptomban, onnan visszafelé szállt ki az olasz reptéren, azt hiszem Pisában, és onnantól magánprogramon volt. A magánlátogatásaira, amikor használja a honvédséggépeit, azokat ki szokta fizetni? Megismétem, 0-tól 24-ig szabályozott rendszerben van a magyar miniszterelnök. Ön ezeket ki szokta fizetni? Minden szabályozott, és szabályok szerint járok el. Köszönöm szépen a 24.hu
A 24.hu következik. Nem is szavazták meg kormányzó pártok képviselői azt az indítványunkat, melynek nyomán a luxus uszodák tulajdonosai luxusadót kellett volna, hogy fizessenek. Na igen, némelyeket a döntés bizony hátrányosan érintett volna. Fűthető medence, jacuzzi és fényszauna is várja majd Szijjártó Pétert és családját abban a Dunakeszi házban, amelyet nemrég vett 167 millió forintért. Én nem vagyok igazából hajlandó szégyelni magamat azért, mert a szüleim egy egész élet kőkemény megfeszített munkájával olyan anyagi körülményeket teremtettek, hogy az mind nekünk, nekem és a testvéremnek, meg az unokáiknak is biztos anyagi hátteret biztosítani tudják. A luxus baloldal vezére az elmúlt egy évben a lódítás új világrekordját állította fel. Urizálni úri gyerekek tudnak, én paraszt gyerek vagyok sajnos, annak születtem. Helikopterrel ment haza Rogán Antal és felesége a színész műsorvezető Szabó Zsófia esküvőjéről. Nem vagyok helikopter szakértő. Ez nem kormányzati kérdés, nincs véleményem. Nem voltam ott. Nekem semmi közöm nincsen. Abszolút nem rám tartozik. A magánszféra, attól magánszféra, mert magánszféra. Megnéztem az ország leggazdagabb embereiről készült nyilvános rangsorokat. Az első 10 legnagyobb magyar között nem találtam fideszest. Mészáros Lőrinc az elmúlt egy évben óránként 11 millió forinttal növelte a vagyonát. Mit szól a gyarapodásához, ami ilyen mesébe illő volt az elmúlt években? Az a mesébe illő, amit ön kérdez. Hogy mennyi pénzem van? Több mint 591 milliárd forintos vagyonával Mészáros Lőrinc lett 2023-ban a leggazdagabb a magyar. Elsősorban dolgozni kell mindig. Munka. Még egy pár évvel ezelőtt azt se gondoltam, hogy szállodákat fogok venni, és ugye végül is vettem szállodákat. Úgyhogy ne legyetek bátortalanok, bátorok legyetek. Nem vagyok buzeláns. A megvalósult homoszexualitás bűn. Ezt nem én mondom, ezt az Isten mondja. Nem szoktam én, illetve nem én szoktam más férfiak szoknyája mögé bújni. Van egy jó hírem is. Ugandában a parlament egy LMBTQ ellenes törvényt hozott, tehát a bubukat, ha összeházasodnak, kivégzik. Tegye fel a kezét, aki mondjuk úgy érzi, hogy irtózattal tölteni el, ha két smároló pasit látna. Szexorgiát tartottak 25 férfi részvételével. Szájer József megpróbálta elhagyni a helyszínt. Szájer ügyhöz mit szól? Miért kéne nekem ez bármit szólni? Jelen volt azon a múlt pénteki brüsszeli házi bulin. Részt vett egy brüsszeli házi bulin. Privát partin egy házi bulin. Amit Szájer József képviselőtársunk tett, az a mi politikai közösségünk értékrendjébe nem fér bele. Az, hogy egy meleg orgián vett részt, vagy az, hogy feltehetőleg kábítószert találtak a táskájában, vagy az, hogy elmenekült a rendőrök elől, ugye annyit nyilatkozott a miniszterelnök is, hogy amit ő tett, az nem fér bele de hogy pontosan melyik része nem. Így blokk. Az ő szexuális orientációja az önmagában nem egy kizáró ok. Ez a szürreális megvalósulása és a hozzá kapcsolódó egész abszurd szituáció, az védhetetlen. El tudja képzelni, hogy lesz valaha Magyarországon nyíltan homoszexuális kormánytag? Mert ne lehetne. 21. század, ez egy szabad ország. A Fideszben az, hogyha valaki nem hetero, az teljesen rendben van? Nem beszélgetünk egymás szexuális orientáltságáról. A magyar nép világossá tette, hogy nem akarja összekeverni magát másokkal, nem akar beengedni ide tőlünk különböző kultúrájú, civilizációjú embereket. Mi nem hívtunk ide soha senkit, se vendégmunkásnak, se semmilyen másokból, hogy itt éljenek velünk. Nem akarunk bevándorlást Magyarországon, nem akarunk tömegesen vendégmunkásokat Magyarországon. Magyarországra 2016 óta érkezhetnek könnyített eljárással nem EU-s vendégmunkások. 120 000 fő az, aki Magyarországon vendégmunkásként foglalkoztatva van. Mi a baj is a vendégmunkásokkal? Mi? A vendégmunkásokról következőt tudom mondani, mi mindig világosan beszéltünk. Migránsok nem jöhetnek az országba. Nem akarunk tömegesen vendégmunkásokat, migránsok. Itt vannak fél évet, egy évet, 2 évet, majd utána hazamennek. A kettőnek semmi köze egymáshoz. Naponta 10 millió forintot költ a kormány az adófizetők pénzéből arra, hogy a csapból is kormánypropaganda folyjon.